vagyok, aki vagyok, leszek, aki még nem. Nem akarom bánni, ahogyan én éltem. Kitárom karjaim, iszom az életet, élményekkel teltem, várom a végzetet. Vagyok, még vagyok. Igen, mert lenni akarok. Leszek, már leszek. Igen, mert már lenni merek. De életre keltem, kiléptem a könyvből. Elég volt a magány, elég a sok könyvből. Lapozz kérlek te is,